Vers önmagában csak Gutenbergék óta számüzetett a könyvekbe. Tehát régen, amikor egy szöveg megszületett, azt rögtön énekelték. Aztán ebből lett a vers. Mi most kicsit visszahozzuk ezt, és akik verseket éneklünk. Messzi partokon. A dalszöveg is valami ilyesmi, mert abban is lehet költészet, és nagyon sok dalszövegben van költészet. De mondjuk a kettő az most már nagyon szétvált. Tehát ami dalszöveg, az nem biztos, hogy vers, sőt biztos, hogy nem jó versnek, és nem minden versből lehet jó dalszöveget csinálni, nem minden vers alkalmas rá, de mondjuk törekedni kell rá, hogyha egy vers az embert nagyon megfogja, akkor addig alakítgatja akár a sorokat, vagdossa, szerkezgeti, mert a dalnak mégiscsak megvannak a maga zenei szabályai. Amikor a mai beszélgetés elkezdődött, akkor én magam sem tudtam, hogy mit fogok mondani a szerelemről, csak volt egy sejtésem, hogy nem tudom, hogy mi az. És azzal kezdtem, hogy a költészetnek két nagy témája van, az élet és a halál. Aztán elkezdtem tűnni az, hogy ott a szerelem még, amely magába foglalja az életet és a halált. Tehát elképzelhető, hogy a szerelem a legnagyobb érzés, legjelentősebb érzés, amit át tud élni az ember életében. Ebből adódóan, amikor a költő a szerelemmel foglalkozik, akkor a világ legnagyobb problémáival foglalkozik, és a szerelem az egyetlen olyan intenzív érzés, amit az ember teljességgel tud átélni. Emiatt aztán a szerelem nem tarthat sokáig, ez nem fenntartható állapota az embernek, bár hiába szeretné, tehát az emberi szerelem az meghatározott idejű, olyan, mint egy fahasámnak az elégése, van egy elégési idő, és utána hamu lesz belőle, vagy zsarátnak. Tehát nem lehet fenntartani sem egy házasságban, sem egy kapcsolatban ezt a nagyon intenzív érzést, csak addig, amíg tart az anyag, amelyet eléget az ember, amelyben elég. Ez a költészetnek a legfontosabb pillanata. A költő nem akkor írja meg a legjobb verseit, amikor éppen lángban áll, tehát ég ez a fahasám, de akkor, amikor eléget, amikor visszanéz, ezért az igazán jó versek, igazán a költői megragadásai a szerelemnek azok, amelyekben egy elmúlt szerelemre reflektál rá a költői én és a költői tulajdonképpen szomorúság.